A kormány drogstratégiája 2020-ra drogmentessé tenni Magyarországot. Ez a cél nem csak utópikus, de egyben káros is, ugyanis együtt jár a drogfogyasztók szigorú büntetésével és az ellátórendszer forrásainak a csökkentésével. Az elmúlt években olyan életmentő fontosságú programok szűntek meg, mint Magyarország legnagyobb tűcsereközpontja a Józsefvárosban. Az ombudsman ennek a programnak a bezáratásáról a beadványunk nyomán megállapította, hogy jogsértő helyzetet idézett elő. Az állam jelenleg 4-szer annyit költ büntetésre, mint megelőzésre, kezelésre és ártalomcsökkentésre együttvéve. A TASZ 20 éve azt az álláspontot képviseli, hogy ezt az arányt meg kell fordítanunk, a büntetés helyett megelőzésre és ártalomcsökkentésre, a tiltás helyett pedig szabályozásra lenne szükség. Te is egyetértesz?